Nem is ittunk tegnap, mi van veled? De hogy mondja? De lehet, hogy ez volt a baj. Igen. Hogy mondja, mint ez lenne a csoda. Tegnap nem is ittunk. És egyébként legyünk őszinték, hogy ez a csoda. Igen. Na. De neked legalább gazdaságos. Remélem ez már forog, igen. És ez be is fogja vágni a Roli. Kiderül, hogy alkoholista vagy. Hát az nem, de azért... Nem, de azért béreljük a termeket. hosszú hideg téli esték. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Kedves nézők, ebben a rendkívül jó hangulatban üdvözöllek benneteket. 2 Volkswagen terméket hoztunk. Egy Phaetonnal fogunk kezdeni, nem tudom, azzal ki van képbe jobban. János van Én képbe láttam jobban. már ilyet. Én meg ültem is benne, mert barátomnak volt ilyen. Én annyit tudok, hogy a Márknak volt ilyen és nagyon szerette, de hogy akiknek van ilyen, azok szeretik, mégsem lett ez akkora csúcs, vagy hogy mondjam, ilyen nem volt egy annyira szeretett, és nem adtak el olyan sokat belőle, gondolom azért, mert nagy és drága. Volkswagen? Igen. Népautó. Igen. Na, Hát igen, szerintem nagyon sok márka egyébként beletört ebbe a bicskája, hogy prémium autót gyártson, és ugye szerintem például a Lexusból, hogy siker lett, az nagyban adnak köszönhető, hogy Amerikába találták ezt először ki, ott befutott, mint luxusmárka, és csak utána jöttek Európába. Aha. Mert szerintem azért nem olyan könnyű ezt megugorni, hogy csinálsz ugyan egy olyan autót, ami majdnem ugyanaz, mint a Merci, BMW, Audi, de nem az a név van mögötte. És ugye, ha sokkal olcsóbban adod, akkor az biztos nem prémium, ha ugyanannyiért adod, akkor miért vegyek meg egy Volkswagen-t, ugyanannyiért, hát akkor megvehetem. Mondjuk ezért ennek ellentmondani, hogy ez a Supernek elég jól sikerült. De az, hát az eleinte olcsóbb volt azért. Igen, és az elején nagyon olcsó volt. Tehát az a Passatnál sokkal olcsóbb volt, viszont a Phaeton majdnem ilyen A6, A8 közötti árba volt, tehát igen. Hogy nem volt sose igazán olcsó. Aha. Emlékszem, hogy van belőle valami W12, valami volt. Jó, hát nem van, hanem volt. Ez viszont egy 3 literes V6 dízel? Igen. Ugye pont ilyen volt a barátomnak, ültem is benne, hát kimegy a világból, és egy iszonyat jó utazó autó. Ugye gyakorlatilag ugyanaz a dízel van benne, mintha az Audi A6-ban megveszed, tehát hogy gyakorlatilag szerintem a hajtásban is alig van különbség, csak egy kicsit másképp gondolták, de például annó olvastam olyan német tesztet is, amiben ezt hozták ki győztesnek a német prémium márkákkal szembe. Jó, mondjuk nem tudom, hogy mennyit támogatták előtte igen, az újságon. Ugye a német újságok tesztjében tudjuk, hogy néha látszik sose a hirdetőnek a de nagyságrendje. A pénz az úr. De működnek. Hát működnek, így van. Gazdaságilag jó. Igen, nagyon jól megy nekik. Neked van-e bármilyen emléket, kötődésed? Személyes nincsen. Nem mentél ilyen el. Hát akkor itt lesz meg a lehetőség. Nagyon várom. Ugorjuk meg, mehetsz is. Játszunk azért? Játszatok. Mert így legalább elmondhatja, hogy mehetsz. Nem, megyek én. Tényleg? Aha. Jó. Ez egy kört melegítség mindenképpen. De jöhetek veled? Ja. Igényes tévéműsort láthatjuk. Beülnék hátra, ez sofőrös, nem? Igen, egyébként. És ha megnézed, gyönyörű a belseje. Nem mehetsz. Hát milyen rosszak egyébként eladó. Jó pénzért. Egyébként legyünk őszinték, hogy eladó, mondjuk mire ez az adás lemegy. Addigra reméljük már 4 másik vevő megvette, nem Norvi? Bízzunk benne. Kérlek szépen, Volkswagenből eddig 17 darab termékkel mentünk. Wow. Csak hogy most már ilyet is tud a rendszer. Hát a Polo R5 vezet. Azt akarom, hogy a Polo R5 vagyunk? előtt vagyunk? Hát még. Mert még 0-0 az idő, igen. Az ugye 42. Mi az, amire? Mi az, Corrado, Golf 1 GTI, T-Roc 1.5 TSI. Figyelj, nem mentünk Passattal? Nem. Hát Hölgyek, urak. Nem mentünk Passattal. Nem mentünk Passattal. Valaki hozzon gyorsan egy Air Passatot. Én azt mondom, hogy azért a T-Roc 1.5 TSI-t, azt na. Nem. Hát olyasmi. 52, azért azt kéne tudni, igen. Nem? Bár nagy a súly. Igen, 239 lóerő. Tehát nem egy atomvillanás. János mindjárt visszatér, csak a reptére még elintézett egy fuvart. Hát ugye még olyan cégvezetőknek gondolták ezt, ahol fontos, hogy a könyvelési sorban ne Audi legyen, hanem Volkswagen. Bizony. Ugye végülis a Superbet is így találták ki, csak igen. A Skoda még... Nem lehet prémium márkás vásárolni. Ja, Skodát? Ja, jó. Az jó. 20 millió? Persze. Az átfér. De rosszak vagyunk.
Ja, figyelj, nem. elengedte a gáz, vagy mi a féket, de nem mentünk arrébb. 20-ba csak akkor kerül, ha közbeszerzés van. Mert egyébként 14. Mert egyébként 14. Nagyon rossz vagy, Csabi, ezeket szerintem majd ki kell vágnunk. Bocsánat, nem tudom, ez az újévi Ez a 2021 levegő. Igen, mi? az lehet. Nem kellemetlenül lassú, és akkor próbálok kultúráltan fogalmazni. Ja, szépen suhan a térben. De tényleg azt gondolnám, hogy a reptér felé veszi az irányt, mert úgy is néz ki. Ebből meg tudna János élni. Nagy ajtó hátul. Igaz, hogy nem jön senki, de és azt a kevés. hogy szeretné? Hogy szeretné ezt is? Jól néz ez ki. Egyébként olyan kis szolid autó, vagy hogy mondjam, úgy megjelenésileg Abszolút, és olyan letisztult. teljes csönddel, kultúráltan végigmegy és csinálja róla. Úgy, hogy van benne 250 000 kilométer. 250? Aha. És ilyen állapotban van. Azért az? Még 250-et elgurul vélhetően. Simán. Nem hiszem egyébként, hogy ez a 3 literes V6 TDI ezzel a 238 lóerővel túl lenne húzva, nem? Tehát nem. Ahogy rajta van a GoPro, néha úgy tűnik bizonyos szögből, mintha ilyen kis kék villogó lenne. Igen, tényleg. És néha Szijjártót vélem felfedezni a hátsó ülésen, ahogy integet. Nem helikopter, autó. Ja, nem helikopter, várj. Autó. Ja. Megint te voltál rossz. Én kussolok. Én már a feltevést sem értem. Mérés első kör 52,910 ezred. Na. 52,910. Teljesen jobb előtted. 3 tized, 2,5. 39,894 ezred. 2,5. 39,894-es ezred. A Golf 8.1.5 TSI-t már megveri, Igen. és amit kiállítottam a T-Rocket Targetnek, attól 2,5 tizedre van csak elmaradva. Viszont a legjobb Volkswagen dízel autónk, ami eddig volt, mert hogy összesen ezen kívül még egy darab dízel volt. És ebből a kettőből ez a jobbik. Mit röhögsz ilyen kajánul? Én próbálok itt komoly dolgokat mondani. Hát megnézem a nagy listába, hogy ez hova. komoly. Jó volt? Jó. Úristen, a nagy listát kár volt megnéznem. A kompetíció mögött van 7000-del. Nem tudtál 7000-del jobbat menni? Majd Csabi. Csabi, a Targetet remélem látod. Ér a levágás? Na, nem. Nem? Nagy hajó. Nem, de tegyél meg mindent, hogy meglegyen az 52.903, légy szíves. János, 52.910, ez egy 310. idő jelen pillanatban, de ami sokkal érdekesebb ennél, hogy ha belenézek a csak Volkswagenekbe, akkor kialakítottam egy ilyen T-Roc 1.5 TSI Targetet 52.661-jel, és annál 2,5 tizeddel lassabb, de például az 1.5 TSI 8-as Golfnál meg gyorsabb 2 tizeddel. És ahhoz képest, hogy egy ilyen hatalmas hajó, és ilyen halálnyugodtan tette a dolgát, és azt mondogattam a pont Csabinak, hogy valószínűleg közben még egy-két fuvart is elintézte az reptérről. Igen. Iszonyat kényelmes, nagyon csendes, nagyjából semmit nem hallasz bent. Kint sem nagyon, majd meglátod, Igen, hogy... tehát hogy brutális. Egyébként nagyon gyönyörű a belseje is. Tehát, hogy De ahhoz képest, hogy 250 000 kilométeres, elég komoly állapotban van. Nagyon komoly állapotban van, és tényleg nagyon kényelmes benne ülni, a motor is, tehát szerintem kellemesen megy, semmi zaj, semmi zörej. Tehát, hogy Meglátod, amikor az új körei elindultál. csak nem történik semmi. Nem történik semmi, hát mert Igen. mondjuk nem feltétlenül arra való, amit most csinálunk. Igen, de ha például el kéne indulni mondjuk Németországba, így biztos, hogy mennék vele. Tehát, hogy annyira pihentető benne ülni, de hát, hogy hatalmas hozzááll. A tömeg az érződik végig, egy kicsit lassú ezekben még az automata, tehát hogy néha olyan lassan gyorsít ki. Itt például legutoljára befordultam, nyomtam egy gázt, és akkor eltelt egy kis idő, még visszaváltott. Ugye van sportálás is, de azt sem éreztem, hogy attól egy nagyon vadállattá válna. Ami viszont jó benne, hogy több fokozatban állítható a futóműkeménység. Ugye elvileg magasságot is lehet, de az csak az, hogy van a normál állása, meg a magasabb. Aha. Tehát, hogy És milyen keménységű futóművel mentél egyébként be? a legkeményebb. De még így is lágy. Tehát, hogy Olyan kívülről nézve egyébként annyira életveszélyesen nem dülöngél. Tehát Nem, hogy nem. egy ilyen luxusautótól Igen. sokkal rosszabbra számítanék kívülről, de majd meglátod, hogy annyira... szóval azért jó, hogy van egy ilyen skála, és akkor azon. Aha. De nagyon, nagyon szép állapotban van, meg olyan kellemesen jó a hangulat benne.
Igazi diplomata autó. Igen. Egyébként mondom, ha bárhol el kéne most messzire mennünk, több mint 500 km-re, azonnal ezzel mennék. Beleülsz, leérsz, és nem érzed, hogy utaztál. Olyan pihentető. De ugyanezért szerette a barátom is, ő azt hiszem Angliába járkált vele. Aha. Simán. Beleültél, azt meg kell egyszer állni tankolni. Az meg a másik. Gondolom van benne egy 100 literes tank, és kimegy a világ. Tudom hány, de hogy eleve neki nem fogyasztott sokat. Aha. Nagyon kellemes autó. Nem ide való, de... Hát de hány olyannal mentünk, igen. Meg egyébként a gyors részeken tényleg ez, hogy hosszabb tengelytáv, és nem annyira nagyon lágy, nyugodt valad. Aha. Azért nem nagyon tudtad kihozni a sodrából. Aha. Tényleg még hallani sem hallott. Semmit nem hallani. Tehát az autópályát jobban hallani. Az autópálya közelebb van, igen. Vagy hát az... Hát nagyon kíváncsi vagyok, hogy a kompetíciónét megugrotta-e? Megugrotta-e. Időmérés. Első kör 52,861. Tessék. 52,861. 400-ad! 1 perc 39,858 ezred. 1 perc 39,858-as. HGT mögött van egyébként. Pont. A futársztárunk mögött. Na. Figyelj, egy helyet javított, de az egy nagyon fontos egy hely volt. Már neked lelkileg. Nekem ez lelkileg egy nagyon fontos, pedig igazándiból a különbség nem sok, mert csak 500-adot tudod rátverni, de az kellett az 500-ad. Mondhatjuk, hogy te mára meg vagy. Én boldog vagyok. Én mára oké vagyok. Na, sikerült? Figyelj, ha azt mondom, hogy 500-addal tudtad megverni a Janit, de ez életed egyik legfontosabb 500-ada volt, akkor érzed a jel. Tehát egy helyet tudtál javítani, de az egy nagyon fontos egy Nagyon hely. igyekeztem. Megvan, 52,861, úgyhogy megvan a kompetíció, de gyakorlatilag az látszik, hogy az 500-ad, hogy valahol azért a határán vagytok a járműnek. Hát sok már nincs benne, azt hiszem. Milyen volt a menet? Nagyon pozitív csalódás volt olyan szempontból, hogy sejtettem, hogy ez egy ilyen uras, kényelmes luxus limuzin, de tényleg az, és igaz, hogy látszik rajta, hogy azért nem egy mai technika, de olyan gyönyörű anyagminőség van belül, meg minden egyszerűen élmény még a mai szemmel. Hát nem tudom, hogy azt mondja, hogy mai szemmel is, vagy mai szemmel főleg, de gyönyörű a kidolgozása, és az alcantara tető, kárpit, meg minden, és nagyon szép állapotban van belül is az autó, úgyhogy nagyon pozitív érzés volt. Az, hogy itt menni vele milyen, hát méretéhez képest nem rossz, mondjuk úgy. Ez volt a kényelem, és akkor most áttérünk az erőre. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Na hát ugorjunk át akkor a Golf R-re, ami Csabi ékes szólás alapján majdnem széria. Én amikor jelentkezett a tulaj, akkor odáig jutottam, hogy egy A4-es papír volt teleírva a változtatásokkal. Ez csúsztatás. Ez nem így van? A tulaj nekem azt mondta, hogy szinte semmi. Hogy kb. Egy-két apróság van, de sok mindent nem mondjunk, mert jobb az úgy. Jó, mindenkinek jobb a békesség. Úgyhogy egy-két helyen bele van picit nyúlva, de alapvetően ez egy Golf R.
De ahhoz képest, hogy amilyet hoztak, tudod, ez a szélesített TCR-es design, hát ez az milyen jó volt. Nem, ez ránézésre tényleg olyan, mintha szinte semmi nem változott volna, de a futóműve azért más, tehát Öhlings gátlók vannak benne, plusz még azért a gumibakok, meg exhaust ki van cserélve benne, hogy jobban álljon az úton. A motortartó bakok ki vannak cserélgetve fémre, hogy az se lötyögjön ott benne. Szóval futóműben is van fejlesztés, ugye a fékbe is, és hát motorikusan is ez egy ilyen jobb erőben lévő Golfer, mert azt mondja, hogy ilyen 430 körül, 430 lóerő körül. Ebből látszik, hogy széria, mert tudomásom szerint ez 300, ugye? Igen. Egy barátjáé az a Tuning Golf, ami 45-777-et ment, és mondta, hogy annál kéne 1000-del jobbat menni. Úgyhogy ezt nem én mondom, ezt ő, tehát hogy ő dobta be a labdát így. Viszont azért golf... Mi a tét? Azt még nem tudom, azt nem mond. Viszont azért ilyen golf tuningokkal meg errekkel mentünk, volt itt 45-700-tól 48-700-ig gyakorlatilag ebben a 3 másodpercben annyi féle, mint a nyavaja. Nekem valami füstös emlékem van, füstös, nem tudom. Volt füstös is, igen. Az sem ment rosszat, csak füstös. Nem, csak... Igen. Játsszuk le, mert azért ezt melegíteni kell, ez hosszabb idő lesz, mire ezzel eljutunk odáig, hogy gyorsan lehessen vele menni. Megyek én vele először. Jó utat, kedves János. Figyelj, tehát azért van benne akarat. Hát valaki mondta, hogy ilyen ringes pályanapon állítólag a Lambo alig érte utol az egyenesbe. Vagy ez baj. Úgyhogy van. És be is tud fordulni? Van benne akarat. Van benne akarat. Nagyon szép. Híha. Gyönyörű váltási idők, azt a mindenségét. Már jobbos belúszott neki, csak szólok. Úgyhogy majd még a hátulját még melegíteni kell szerintem. Elindul. Nem, nagyon. Azért vagyok csöndben, mert állítattal nézem konkrétan. És ugye Öhlings gátlók vannak benne, és mondtad tulaj, hogy nyugodtan menjünk rázóra, mert nem dobálja el, mert... Igen. És hát látszik is, hogy milyen szépen lép le róla. Látszik, figyelj! Jobbosas Tapadás, igen, az ami... Tehát, hogy nem billeg az autó, viszont nyugodtan rámész a rázóra, semmi nem történik, úgyhogy gyönyörűen mozog rajta, igen. Csodálatos. Olyan, mintha ott nem lenne rázó, olyan szépen átmegy. Hát nézd meg, hogy itt is följön rá, és úgy jön le róla, mint hogyha nem lenne ott a rázó tényleg. Direkt nem megy rá már. Nekem a váltási idők tetszenek a legjobban. Az durva. Na halljunk valamit. Nem leskelődhetsz. Jó. Csak én leskelődhetek. Időmérés első kör 46,741 ezred. 46,741-es. A teljes idő 1 perc 29,074-es ezred. 1 perc 29,74. Két körön megveri a 458-as Ferrarit, az M2 Competition-t, a Model 3 Performance-ot és az A45-es AMG-vel van egy szinten. És egy köröm. Egy körön meg a Nerpel tuningos M5 mögött van, és a GTR-t megveri. Nissan GTR-t. Meg a Audi TTRS. Meg TTRS-t, meg 488 GTB-t, meg ott megveri az A45-öt is 3/10-del. 458-as Ferrari. Mi volt a target idő? A target idő az a 45,777 volt. Tehát attól 1 másodpercre van. Aha. De az nagyon széles volt, ugye a 45,777? GT4 Cayman lett volna a cél. Ja, a GT4 Cayman. Ja. A piros. Ja. Szerintem ez így is nagyon komoly. Na mondjad. János. 46,700. Alapvetően, hogy itt a rajtatán is már elúszott. Jobbra azt néztem. Igen. Tehát, hogy úgy fordultam be balra, hogy így járt a kocsi.
Nem sikerült jól megmelegíteni a gumit, de szerintem már nem tapad ez annyira jól, főleg most nem tégla. Akkor viszont ne is hallgassd, akkor még melegítsél még egy kört rajta, hogy hát ha melegedik. Viszont a cserében most az utolsó kigyorsítás, amit egy picit rázott volna, hogy elvettem ott, utána meg elmúlt, de azért nézd meg, hogy mintha egy icipicit rázna a kocsi. Aha. De nem tudom, hogy mi, mert de ugye defektje nincs. Kaptál egy kis napot is a biztonság kedvéért. Azt láttuk, hogy rázókon gyönyörűen átmegy. Igen. Konkrétan ugyanabban a tizedben van, mint ahol a Suzuki Swift Super 1006, az M4 Competition, az A7-es Civic Type-R, a versenyautó, meg az M5 Nerpel. De hát megver Nissan GT-R-t, tehát hogy azért az... Tudom, hogy nem szeretnek a Nissan tulajok, de ezen kéne elgondolkozni. Én kérek elnézést. Fiat, teremgarázsban pont jó lenne. Lakik benne egy Velociraptor. Köhögött egyet, a Covid. Ez fejváltott. Igen. Nem akar. Elképesztő módon jön az egyenesbe. Azért nagyon durva, hogy egy Golf tud ilyet. Hát jó, de ez nem is széria Golf. Jó, de akkor is, tehát hogy Golfból is lehet ilyet csinálni. Igen, hogy egyébként azért kívülről ránézel, egy csinos Golf, de semmi több. Fű, more! Időmérés első kör 46,417 ezred, 46,417-es. A teljes idő 1 perc 27,999 ezred. 1 perc 27,999. Na. Hát azért ez 13 hely. Model 3 Performance második ideje mögött van, de már az R8 V10-et megveri, és így megveri majdnem 2 tizeddel megveri ezt az ST Cuprát, amiről beszélgettünk, azt a tuningot, ami ugye körülbelül ezt tudta. RS5, S63 AMG Coupé, Cayman GT4, a 46666-nál ugye jobb, mert 46417, M5 AC Schnitzer, M4 Competition, most már 1 tizedre van egy 911 GTS 9912-től például. Na, így másodjára már elindult. Mindjárt más volt. Igen. 3 tizedet tudtál javítani, ami ebben a másodpercben egyébként körülbelül 13 helyet jelent, úgyhogy R8 VT Spidernél jobb, amiről beszélgettünk a Tuning Seat Leon ST Cupránál is jobb, majdnem 2 tizeddel, és a Model 3 Performance második menete mögött van 2 századdal. Úgyhogy ez már azért egy nagyon-nagyon vadászidő. Figyelj, motorerőben brutál, az biztos, a rajtban is brutál, az ívmeneten nem annyira nekem még, a tapadása nem volt annyira jó sajnos, tehát tapadás hiány volt, és onnantól kezdve meg a kanyar ívsebesség nem az igazi, tehát a kanyar közepén picit lassúak vagyunk vele, aztán utána kigyorsításnál már szépen megmozdítja még akár a hátulját is padlógázzal, mert olyan ereje van, és akkor már jó,
de a kanyar közepén vagyunk egy picit lassúak vele. Azt néztem, hogy egyenesben valami elképesztő módon jött. Egyenesben nagyon megy. Egyenesben félelmetesen megy, a rázókon tényleg jól látni, nem csak kívülről, belülről is, tehát nem nagyon billenti ki. Jól megállt, tehát hogy ezek a dolgok rendben voltak, meg kiszámítható úgy kb. A viselkedése. Picit több tapadás kéne, meg nekem még ugye a első-hátsó balansz így hajtásilag is olyan nem 100%-osan tetszik, de azért jó, mert nem tolja meg az oldalt. Szériahajtás van benne. Szériahajtás, igen. Az a tulajnak azért jó hír, hogy a 3 eddigi R közül, ami itt volt, hát bőven ez a leggyorsabb, kereken 1 másodperccel gyorsabb, mint a második. Pedig szerintem ezek a gumik, nem azt mondom, hogy rosszak, egyáltalán nem, de hogy ebben még van. Utcai gumiban van ennél jobban. Igen, nyilván. Úgyhogy egyébként nagyon ott van az autó. Úgy, mikor pufog, csörög, minden, iszonyat, ahogy megy. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk, keressetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on, jövő héten találkozunk, sziasztok! Na hát a csodás Phaeton, amit halálra dicsértél, mint utazóautó, nézzük meg, hogy a telemetria mit mutat akkor, hogy mennyire jó versenyautónak. Hát egyrészt azt mutatja, hogy mind a kettőnknek a rajtjánál megbolondult, mert nézd meg, hogy egy 84-ről esik vissza a 20-ra, és igen. Hogy ez annak a jelenségnek egyik hát látszatja, hogy nem pont a helyünkön álltunk, és ugye ilyenkor összezavarodik, ha egy picit is ugye mellette van. Aha. De ettől függetlenül érdekes módon a rajt nézd meg, hogy luxusautó nincs semmi rajta, nekünk mit tud csinálni, nyomsz egy padlógázt. És nincs is különbség kettőtök között, tehát hogy végre ugyanúgy gyorsul az autó. Kilépel hamarabb a gázról, igen. Ami ugye én voltam. Igen. Viszont cserébe az első kanyarokban gyorsabban megyek egy kicsit. Végig jobban húzod a tempókat, igen. Ott egy kicsit tovább tartja a Csabi, igen, viszont jobban beesik. Igen. És én látod, itt teljesen más, ahogy forduljuk ezt a kanyart. Ez ugye a leglassabb pont. És utána ugye ez egy kicsit beesik a kanyarodás közben. Nekem nagyon tetszik, nagyon ritka az olyan autó, ami ennyire egyformán gyorsul alattatok. Mindig szokott különbség lenni, de itt a hosszú egyenesben is az látszik, hogy tök egyforma. Ugye most csak azért, hogy a múlt heti BMW M5-höz, ugye itt kb. Az egyenesnek az anos szakaszában 0,23-as. És ott meg 40-es értékek meg voltak, meg 50-es, igen. Mi a magsebesség? 108,1 km/h különbséggel, aha. Én általában itt hamarabb szoktam lassítani, Csabi nagyon nagyokat lassul, de egyébként 0,75-ös lassulás, de nem egy olyan kiugró adat. Nem túl acélos a gumi, ami volt innen a kocsin. Hát meg rohadt nagy a súlya, és nem is erre való szerencsétlen, igen. Hát itt egész egyforma, ugye itt se volt óriási különbség időben. Nem. Jó, nézzük a második kört. Na. Hát itt is gyakorlatilag ugyanaz van, hogy én egy picit tovább tartom a gázt, viszont hamarabb elkezdek lassulni. És 110 körül volt a magsebesség. Igen. Érdekes, hogy itt is a 0,97. Na, itt volt egy 1,25. 1,25-ös lassulás, igen. Nem az oldal. Ja, bocsánat, az oldal gyorsulás. Az kemény. Itt 0,4, 0,5-es lassulás. Na, valamilyen rossz irányban nem olyan kiugróak az értékek. Túl lágyan mentünk, hogy nem fékezgettünk akkorákat. Ott jobban megtartod a tempót? Igen. Egyforma sebességre estek be? Egy picit jobban. Tök egyforma megint a kigyorsítás. És megint Csabi tartja egy minimálissal tovább a lábát a gázon. Igen, azzal, mert többen, mert végig én vagyok felül. Igen. És azzal egy picit, az 107 megint megvan. Igen, 107,5, igen. Sikánod jobb? Hát a kivezetés, igen. Aztán a vége meg, ez gyakorlatilag... Csont egyforma, igen. Nagyon jó, szép egyforma kör. Jó, nézzük akkor a Golfert. Hoppá! Na, hát a Golfer, ugye itt volt rajta elektronika. Igen, itt volt rajta elektronika, és... Nézd meg! A vált, vagy ott én hamarabb fékezek, addig van köztünk 4 tized, tehát egy szinte és ami, az milyen kemény, hogy az M5 is csak ilyen 100-ig gyorsult, és azért ez is tudja ezt a 93-94-et, ugye ez egy borzalmasan jó érték. Viszont marha érdekes, hogy azzal, hogy te megcsúszol ugye az első féktávon, az mennyire látszik a telemetriába, hogy oda te ugye gyakorlatilag a jobbos törésbe megúsztál, igen. És nagyon rossz helyről, az annyira belassul. Az annyira belassít, ha megcsúszol. Hát meg itt ezzel a 93-as értékekkel ugye a rendes időben 2,4 másodperc, tehát ez a kocsi akkorát rajtolt. Igen. Hát bődületesen jó autó volt, azt tudjuk. Igen, itt az a hiba rengeteget számított. Igen, ez egy nagyon nagy negatív érték.
És akkor utána egyformán mentek, bár tök érdekes, hogy nem egyenletes a gyorsulás, hanem olyan, mintha lebegtetnétek a gázt egy picit. Hát ugye az annyira erős volt, hogy ilyenkor gondolkozni kell, hogy mennyire mersz nyomni. Aha. Tehát, hogy kivársz vele. De érdekes, mert utána itt a hosszú egyenes elére, mintha úgy mindenki rátalálna. Igen, és megint egy picit Csabi nyomja tovább, de megint tiéd lesz majd a sikán. Mi a sebesség? Meg kíváncsi vagyok, mondjuk az M5-höz hasonlítva. 135. Ugye 140 eleje volt a legjobb az M5-nek, tehát ez a 135 az egy nagyon jó érték. Hát az azért elég komoly sportkocsi. És 80 fölött mész át a sikánon, pedig azért ott meg 70-nel szoktatok általában. Tehát érdekes, hogy itt a vége és egész az utolsó egyenesig ugyanaz, aztán valahogy én jobban megyek kifele, de mégis Csabinál van egy ilyen furcsa a görbébe. A váltásnál volt egy ilyen durogás alatta, mint hogyha nem ment volna át a váltó rendesen. A következő körben marhára látszani fog. Igen. Mit hozol ki maxnak? Ami egyébként ott tök egyforma. Igen, 123. Ezredre majdnem. Mert a Csabinak is volt 123.8 egy pillanatra. Igen, ez gyakorlatilag. 123-mal fordultok a fehéren, azért az még barátok közt is sok. És megint itt én egy kicsit ott óvatos. Igen. Ja nem, de ott óvatosabb vagy te, igen. És sokkal nagyobb a különbség most a végsebességben. Érdekes, hogy Csabi szerintem itt alacsonyabb fokozaton megy, mert ahogy ráfordult az egyenesre, ugye először sokkal jobban megy, majd várt, és beigazodik ugye az enyém. Ugyanoda, igen. Tehát, hogy én egy fokozattal feljebb mentem valószínűleg ott, és megint az van, igen, hogy 130. Maradt a 135, igen. Körül. Csak te sokkal korábban veszed el, és mélyebbre fékezel be. Igen. És így már nem is nyerek. És mindjárt 70 valamennyi lett a sikán, tehát nem lett 80-as, mint az előző körbe. Sőt, az utána lévő Balosba is a Csabi mennyivel jobb. De mindennek kicsit lassabb. 6 km/h különbség. Érdekes. Nekem itt is én meg itt váltok pont a cél előtt. A cél előtt, igen. És hogy visszaesik. Igen. Nagyon furcsa, és ha nézzünk ilyen oldalgyorsulást, érdekes, 1.44, 1.41, azért ezen is volt gumi. Igen. 1.16. Nagyon kemény értékek. 1.18, tehát végig nagyon jó. És nézzünk itt az egyenesbe, tényleg ez is itt kb. A közepén. 0.47 és 0.5, tehát kb. Ugyanolyan gyorsult, mint az M5 az egyenesben. Igen, mert ugye nem annyira erős, de sokkal könnyebb. Igen. Ilyenkor azért ez számít, és látszik is. Meg azért lássuk be, hogy ez az autó a Volkswagen becsületét nagyon megvédte. Igen. Tehát elképesztő jó eredményben. A Csabinak megint 1.24-es lassulás a féktár legelején, azért az se szégyelni való. Igen. Csodás. Tök jó. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.